Hogy van maga Mustafa? És miért nem foglalkozik egy kicsit Pont magát kerestem. Mikor mutatja be végre a jó öreg Basszú Doblét? Nem innen inkább egy koktélt, parancsoljon egy koktélt. Beszéltem a négy ex-feleségével. Igen, na és? Elég jó információkat kaptam magáról. Na, ugye, mondja, akkor remélhetek. Igen. Köszönjük. Csak két dolog nem tetszik nekem. És meg. Először, a maga házasságai túlságosan rövid ideig tartanak. Rövid házasságnak hosszú barátság a vége. Másodszor, a maga feleségei azt mondták, hogy maga csak éjjel nős, nappal pedig nőtlen. Igaz ez? Hát, szóval... De őszinte vallomást kérem. Hát, dicső atyám Agapasa ilyenkor azt mondta, ne tamini csiszlámini divindát dögönt, höp, söp! Hát így van, de mit is jelent? Az asszony legyen olyan, mint a hold. Este jelenjen meg, reggel pedig sonsétház szép tűnjön. Meglátja, milyen gyönyörű házasságot lesz. Nappal elmesélem magának az ezer egy éjszaka meséjét. Éjszaka? Éjszaka nincs mese. Meg is így csak fiatalember. Nagy kedved érzek ahhoz, hogy magához menjek, és megszelidítsem. Meg akar szelidíteni? Persze, meglátnám ilyen jó férjet faragnik magával. Milyen engedelmes koránkáló, koránkáló hűséges. Elég. Először jöjjön hozzám, aztán majd a többit megbeszél. Jó? Nézze, itt van nálam egy házassági szerződés. Olvassa. Te ezt mindig magánál hordja? Este mindig. Ez nagyon megkönnyíti a helyzetemet. Nyomtatott példák, ha valami nem tetszik, csak nyugodtan húzza ki belőle. Később majd elolvasom. Anya. Talán igent mondok. Igen. Látja, ez a talán igen is már boldoggá tesz. Vaj, olyan boldog vagyok. Kérem, ne beséljen a kezével. Izgatott vagyok, keresem a szavakat. Édes, szóta. Jaj, te csinos retikülje. Ha már ilyen jóban vagyunk, mi volna, hogyha adna egy kis előleget? Mi volna, ha adna egy csókot? Mi volna, ha várna egy kicsit, és mondjuk bemutatná végre a jó öreg Basszú Doblét? Akkor inkább várok. De csak én félni, mert én félni a csókot órája. A szerelemé, a boldogságé, a gyönyörű, jaj, hát anyád, de csúlva! Jöjjön, Muszti, erre az ijegységre iszunk egyet. Próbáltam sok kicsi nőt, legtöbbször éjjelőt, akár délelőtt, akár délután, udvaroltam után. Éjjelőtt fényesek, éjjelután fényesek, és ha eljön éjjelután a négy, velünk másokra még. Ki, si, mi, gyászol, egyszer nagymama lesz, nagymama lesz. Nem,